Úgyhogy vágjunk is bele. Az utolsó negyedév vásárlási affinitás és fogyasztás szempontjából, így bevétel szempontjából is kiemelkedő, kezdve már akár a nyárvégi leárazásoktól, az iskolakezdési ajánlatokon keresztül a Black Friday akciókig, amelyek lassan már mondhatjuk, hogy nem csak egy hétvégét, nem csak egy hetet foglalnak magukba, hanem akár egy teljes hónapot is, szóval a Black November kifejezés az teljesen valid és létező dolog, és nem utolsó sorban ezek után már itt is van a nyakunkon a karácsony. A hirdetéseket tekintve ilyenkor a médiaza is sokkal magasabb, mindenki igyekszik kihozni a maximumot, ezáltal a hirdetési költségek is hajlamosak az egekbe szökni, magas CPC és CPM árakat látunk, és nagyon kiélezett verseny folyik mind a Google, mind a Meta hirdetések terén ezeken a platformokon belül. Adódik a kérdés, hogy mit lehet ilyenkor tenni. Természetesen a meglévő hirdetéseket és méréseket finom hangolni erősen ajánlott. Most teljesen mindentől függetlenül javasolom ezt nektek, hogy mindenképpen tegyétek meg. Szóval talán ezt mondanom sem kell, hogy mennyire fontos. Vagy nyilván az előzőek mellett mi azt javasoljuk, hogy egészítsétek ki a marketing mixeteket egy olyan hirdetési felülettel pluszban még, ahol még egyelőre kisebb a verseny. Ennek a kisebb versenynek az az előnye, hogy versenytársaidhoz képest előnyre tehetsz szert így, és nyilván a versenyelőny az bevétel előnyt is jelenthet. Ez a platform kifejezetten vásárlási szokásokon alapuló célközönségeket nyújt, ezeket használhatjátok fel kampányaitokba, ennek köszönhetően pedig még célzottabban érhetitek el a megfelelő felhasználókat, és így új vásárlókat szerezhettek. Miért olyan fontos ez, és ez a mondat, vagy ez a szám még vissza fog térni? Hát azért olyan fontos az új vásárlók szerzése, mert a Criteo kutatása alapján 29%-a azoknak az új vásárlóknak, akik a Black Friday alatt vásároltak először, a következő fél évben legalább még egyszer vásároltak ugyanattól a kereskedőtől. Tehát az elkövetkezendő időszak egy nagyon fontos időszak abból a szempontból, hogy könnyebben lehet új vásárlókat szerezni bizonyos szempontból, és aztán könnyebben lehet visszatérő vásárlókat is képezni belőlük. Továbbá ezen a platformon olyan látványos megjelenéseket használhattok, amik nagyon könnyen elkészíthetőek, dinamikus, akár termék, feed alapú hirdetések ezek, melyeket teljesen brandre lehet szabni, a saját brandetekre lehet szabni, a saját brand jellegzetességeitekkel, és ennek köszönhetően kitűnhettek a tömegből, és nem tévesztenek össze senkivel, akár versenytársakkal, jobban megragadtok a felhasználók fejében. Mindemellett pedig a Criteo saját display network-el rendelkezik, és emellett minden olyan hirdetési helyhez is hozzáfér, ami az például a Google. Ennek köszönhetően pedig olyan helyeken is meg tudnak jelenni, akár az előbbiekben említett dinamikus hirdetések, ahol más csatornákon keresztül nem tudnának megjelenni hirdetések, így ténylegesen akkor is ott lehet elérni a felhasználókat, amikor azoknak a legoptimálisabb, amikor a vásárlási affinitás szempontjából a leghatékonyabb őket elérni. És hogy még egy picit jobban elmagyarázzam, hogy mi is a Criteo, mi is az eszenciája. Van egy nagyon hangzatos, de nagyon jól a lényeget összefoglaló mondatunk. A Criteo nem azt tudja, hogy az emberek mit lájkolnak, mit kedvelnek, vagy hogy mire keresnek, hanem azt tudja, hogy hogyan vásárolnak. Hogyan is csinálja ezt, és honnan is alakult ki ez, hogy a Criteo ezt tudja. Criteo egy 2005-ben Franciaországban alapított online display hirdetésekre specializálódott cég. Nagyon régóta foglalkoznak egyébként adatalapú hirdetés kiszolgálással, de talán leginkább, mint retargeting szolgáltató váltak ismerté, mert hogy ez volt az, amiben annó úttörőek voltak, például ők oldották meg először a cross-device retargetinget. Úgyhogy tényleg nagyon hosszú és töredelmes munkájuk van abban, hogy ezt egy igazán jó működő rendszerét tegyék.
Manapság, mint elkereskedelmi média platform definiálják egyébként magukat. Világszinten több mint 22 000 webshoppal dolgoznak együtt, és ezen webshopokban látogató felhasználók webshopon belüli tevékenységeit pedig vásárlás iránti elköteleződés alapján osztályozzák, és ez alapján mintákat írnak le, és különböző érdeklődési köröket, termékkategória szerinti csoportokat határoznak meg, és alakítanak ki ebből vásárlási affinitás alapú audienszeket. Ezeket a célközönségeket vagy audienszeket tudjátok felhasználni, vagy tudják a hirdetők felhasználni hirdetéseikben, de ez a működés szolgál például a hirdetések hatékony tételéért is, vagyis azért, hogy annak a személynek és az a hirdetés jelenjen meg, ami a hirdető és a vásárló vagy a felhasználó szempontjából is releváns. Releváns a hirdetőnek, mert a legpotenciálisabb vásárló elé jut el a hirdetés, de releváns a felhasználónak is, mert olyan termék és olyan hirdetés kerül elé, ami ténylegesen érdekli őt, amit tényleg úgy érez, hogy ja, igen, ehhez van közöm, és ez engem tényleg érdekel. Nem utolsó sorban pedig ezek a hirdetés megjelenések a Criteo saját media networkjén keresztül tudnak megvalósulni, így ez egy egész first party media network áll a rendelkezésre ahhoz, hogy minden szempontból tényleg a legrelevánsabb hirdetések jelenhessenek meg felhasználóknak. A hirdetések maguk egyébként az Open Interneten jelennek meg. Ez azért releváns, mert a Criteo kutatása alapján megállapították, hogy az Open Interneten a felhasználók legalább ugyanannyi időt töltenek el, mint a Google és a Meta platformjain. Tehát az idejük, az online eltöltött idejük felé az Open Interneten töltik el. Azonban az is kiderült ebből a kutatásból, hogy a digitális hirdetési költségek csupán csak 1/3 koncentrálódik ide az Open Internetre, míg a maradék 2/3 a Google és a Meta felületein kerül elköltésre. Nos, a Criteo azt tűzte ki céljául, hogy az Open Internet nyújtotta lehetőségeket vagy adottságokat megpróbálja maximalizálni az elkereskedelem számára is, mert hitt abban, hogy ott is van relevanciája az erősen performance alapú hirdetéseknek. És bár soha nem mondanánk azt nektek, hogy a Google és a Meta helyett a Criteót használjátok, sőt, éppen azt valljuk, és egyébként tapasztaljuk is már meglévő ügyfeleinknél, hogy hatékony szereplő tud lenni egy már meglévő média mixben a Criteo is, ezáltal erőteljesen növelve a display hirdetésből jövő eladásokat. De akkor mégis miért tudja ezt megtenni a Criteo? A Criteo egyedisége az általa gyűjtött vásárlásfókuszú adatokban rejlik. Míg a Google az alapján gyűjti a legtöbb adatot a felhasználókról, hogy mire keresnek, a Meta arról, hogy saját platformján belül mit kedvelnek, mi köti le a figyelmüket, addig a Criteo annak a feltérképezésében a legjobb, hogy hogyan vásárolnak a felhasználók, tehát tudja, hogy hogyan fogunk vásárolni. Egy kicsit mélyebbre ásva ezekben a gyűjtött adatokban, a Metának a felhasználói nyilatkozatok állnak rendelkezésre, mint adatforrások, így is elég hatalmas mennyiségű nemre és életkorra vonatkozó nyilatkozata van, illetve a különböző tevékenységek a saját platformján belül. A Google főleg a keresési aktivitásból dolgozza föl az adatokat, ezeket rendszerezi. Ő is nagyon sok napi keresés adatát böngészi végig, és ezeket osztályozza. A Criteo pedig a vásárlási információkat gyűjti. Mivel webshopokkal dolgozik együtt, azt látja, hogy a felhasználók különböző webshopokban milyen aktivitásokat végeznek, milyen termékek iránt érdeklődnek jobban, kevésbé. Ezeket rendszerezi, osztályozza, mintákat ír le belőle, és más felhasználókra is le tudja vetíteni, kvázi mint egy lookalike modell ezeket a mintákat.
És ezeknek köszönhetően több mint 900 milliárd dollár éves kereskedelmi forgalomhoz segíti hozzá a Criteo a saját hirdetői partnereit, ügyfeleit. De hogyan is biztosítja azt az előbb említett rendelkezésre álló adatokból a Criteo, hogy a legrelevánsabb, legszemélyre szabottabb hirdetések jelenjenek meg? Mert most láttunk számokat, láttuk azt, hogy honnan gyűjt adatokat. Ez a pár slide arra fog választ adni, hogy hogyan csinálja aztán ezt a rendszer, hogy tényleg az is úgy jelenjen meg, vagy abból aztán vásárlást tegyen. A megfelelő célközönség generálás egy úgynevezett vektoradatbázisban történő kereséssel történik. Ehhez először is létre kell hozni az adatbázist. Ez az adatbázis, ezt úgy képzeljétek el, hogy egy termékinformációkból felépülő halmaz, tehát például a hirdető által használt termékfeedből áll össze, a webshopba implementált Criteo kód által rögzített információkból áll össze, a felhasználók egyes termékekkel történő interakcióiból áll össze, és ahhoz, hogy ezek az adatok vektorálisan összefűzhetőek, vagyis magyarán szólva közös nevezőre hozhatóak és összehasonlíthatóak legyenek, egy úgynevezett deep learning modellt kell használni, vagyis ezt használja a Criteo, és ezzel rendszerezi a folytonosan gyűlő adathalmazokat. Ennek köszönhetően a hirdetés megjelenítés során az algoritmus egy termékből kiindulva megkeresi a vektorát a vektor adatbázisban, lekéri a legközelebbi felhasználói vektorokat, és visszaadja őket a releváns közönség részeként. Ezt úgy kell elképzelni valójában, mint egy térképet, ahol rábökünk egy pontra, ez a vektor adatbázisban egy pont, ami most adott esetben egy termék, például egy piros tornacipő, és megnézzük, kik azok a userek, akik egy felrajzolt távolságban vannak ettől a terméktől, például a narancssárga négyszögön belül. Ők lesznek azok, akik nagyon magas vásárlási affinitással, érdeklődéssel rendelkeznek az adott termék iránt, az elemzett és rendszerezett adatok alapján. Természetesen azt, hogy a felhasználó számára az a termék jelenik meg, ami érdekelte őt, ebben még nincs semmi rocket science, igazából retargetinget már nagyon sok mindenki tud csinálni. Viszont amit különlegesség, és ami plusz, hogy a rendszer a kis térképet tekintve azt is meg tudja állapítani, hogy akik megtekintették és érdeklődtek a piros tornacipő iránt, ők egyébként, bár lehet nem tekintették meg, de bizonyos minták alapján magas érdeklődéssel lehetnek a kék póló iránt is. Így a hirdetéseken ezt is meg fogja jeleníteni a rendszer. És ennek az lesz a következménye felhasználói szempontból, hogy olyan hirdetéssel találkozik a felhasználó, ami abszolút illeszkedik a feltételezett termékcsoporton belüli preferenciákhoz. Tehát lehet, hogy én megtekintettem egy piros tornacipőt, és a mellettem ülő, a buszon mellettem ülő is ugyanazt a piros tornacipőt nézi ugyanabban a webshopon, de ő például egy nagyon extra stílusú 60 éves hölgy, és teljesen más egyéb termékek iránt érdeklődik, mint én. Lehet, hogy nem tekintett meg semmi más terméket abból a webshopból, csak ezt a piros tornacipőt, de a rendszer tudni fogja, hogy neki, az ő számára, az ő eddigi mintái alapján milyen más termékek lehetnek a legrelevánsabbak, és nekem például mik lehetnek azok, amik a tornacipő mellett a legrelevánsabbak. Ezáltal tényleg a személyre szabottság élménye növekszik, és a vásárlási kedv és affinitás is sokkal magasabb tud lenni, ezáltal nyilván az eredményezett bevétel kosárérték is magasabb lehet bizonyos esetekben. Az előzőeket összefoglalva egy rövid egyenlettel tudnám kifejteni azt, hogy mi is pontosan a Criteo.
Egy olyan online hirdetési platform, amelyen keresztül vásárlási adatok alapján képzett egyedi célközönségek használhatóak fel a kampányokhoz. A megjelenések minden user esetében személyre szabottak lehetnek, köszönhetően például a predictive biddingnek is, amely biztosítja, hogy a megfelelő költségen jelenhessenek meg a hirdetések, és így a kívánt megtérülést tarthassa az adott kampány. A személyre szabást támogatja még a korábban vázolt termékajánlási metódus is, és a dinamikus kreatív optimalizáció, valamint a lookalike modellek prediktív működése szintén. A közvetlen partnerkapcsolat hazai és külföldi kiadókkal biztosítják a kellően széles inventorit a hirdetések megjelenítéséhez és a márkabiztonsághoz, illetve az exchange partnereken keresztül tovább bővíthető a rendelkezésre álló inventory kapacitása is. Ezek összességé pedig lehetővé teszi, hogy a Criteo-t akár márkaismertségnövelés, új ügyfélakvizíció, vagy akár lifetime value növelés céljával is használhassátok. És hogy hogyan is néz ki ez a gyakorlatban, stratégia szempontjából. A funnel különböző részére specifikus javaslataink vannak, ha úgy tetszik, best practice-eink vannak, egészen konkrét, gyakorlatias javaslatok a platform használata során. Például a márkaismertséghez rendelkezésre állnak videós, kreatívok és olyan célközönségtípusok, mint a prospecting. Ő például azt tudja, hogy elemzi a weboldal látogatókat, és egy lookalike modell segítségével hozzájuk nagyon hasonló viselkedési mintájú új felhasználókat ér el, így lehet növelni a márkaismertséget, a brand awareness-t. Ugyanúgy a behavioral célközönségek is jól használhatóak a márkaismertségnövelésre. Ezek olyan célközönségek egyébként, amik szintén a felhasználók különböző tartalomfogyasztási és webshopban különböző vásárlási affinitásai alapján képződnek le. Nem konkrét termékek iránti érdeklődést jelentenek, hanem inkább magatartást. Például én inkább fenntartható dolgokat vásárolok, bio dolgokat, akkor én valószínűleg bele fogok kerülni egy olyan csoportba, akik a zöld életmód, a fenntarthatóság, mint magatartás felé tendálok. A consideration fázisban minőségi forgalomterelés által olyan userek terelhetőek a weboldalra, akik valóban ott maradnak, ott vannak az oldalon, és egy post per visit céllal lehet beállítani ilyen esetben a kampányt, tehát megszabhatjuk azt, hogy nekünk egy minőségi látogató mennyibe kerüljön, és a kampány igyekszik ezt a célt tartani. Itt is használhatóak a prospecting célközönségek, vagy pedig kontextuális célzások, ezekre is lehetőség van a platformon, vagy pedig azok a célközönségek, amiket in-marketnek hívunk, ezek már a tényleges termék kategória vagy termékcsoport iránti erős elköteleződést jelentik. Tényleg nagyon sok in-market célközönség típusa van a Criteo-nak, kezdve a bútoroktól, a barkácsoláson át, élelmiszerig nagyon sok fajta kategóriával rendelkezik. Kiemelném még a consideration-höz, hogy vannak tipikusan ide javasolt olyan kreatív templétek, amiket igazán egyszerű létrehozni. Az egyik ilyen a showcase, a másik pedig az adaptív kreatívok. Mind a kettőt tényleg pár kattintással lehet összehúzni egy template-ből a felületen, a showcase akár feedből is be tud húzni termékeket, az adaptív pedig akár olyan ügyfeleknek is megfelelő lehet, akik inkább a lead generálásra fókuszálnak, és akár esetlegesen nem is rendelkeznek termékfeeddel. A konverziós szakasznál pedig legyen szó első konverzióról vagy újrakonvertálásról, olyan célközönségek használhatóak, mint például a specifikus event alapú vagy kontaktlista alapú célközönségek. Itt a specifikus event alapúnál nem csak arra kell gondolni, hogy mindenki, aki járt az oldalon, hanem aki
ott hagyta a kosarát, nem vásárolt, vagy egy bizonyos időszakban vásárolt, vagy egy lemorzsolódó vásárló például, és olyan cél-KPI-ok adhatóak meg a kampánynak, mint például a cost per action, vagy a cost of sales targetek. És ha már a specifikus szegmensek is szóba kerültek, mi bátorítunk arra titeket nagyon, hogy a Criteo-t használva éljetek azzal a lehetőséggel, hogy könnyen, egyszerűen tudjátok újra elérni a már nálatok vásárlókat, vagy épp a lemorzsolódó vásárlónak tűnőket is. Az acquisition kampányok célja ugye az, hogy új vásárlókat érjen el, hozzon be, de nem csak nekik érdemes egyébként awareness és consideration típusú üzeneteket megmutatni. Eszenciális szerintem a lojalitás építésében, hogy a már meglévő vásárlókat újra elérjük, kommunikáljunk feléjük. Náluk sokkal kisebb a surlódás, az ellenállás egy újbóli vásárlás kapcsán, hiszen már ismerik a brandeteket, ismerik a terméketeket. A gyakorlatban ez tényleg jelentheti azt, hogy például azoknak, akik az előző szezonban már nálatok vásároltak, az új termékek érkezésekor visszacélozzátok őket ezekkel az új üzenetekkel és termékekkel, hogy hello, itt egy új szezon, megjöttek az új termékeink, nézzétek meg, szuperek, és fedezzétek fel őket. És hogy miért gondoltuk úgy, hogy fontos, hogy most kezdjétek el, és amiért ezt az egész webinárt szerveztük. Részben már megválaszoltam ezt a webinár kezdetén azzal, hogy tényleg a legmozgalmasabb és fontosabb szakaszába léptünk az évnek. Hoztam pár Criteo statisztikát, ami talán még szemléletesebben rámutat arra, miért érdemes már most ebbe investálni. Az utolsó negyedév csúcs időszaki része már október végén elindul, és tart egészen karácsony előttig. Novemberben az eladások száma átlagosan 2,7-szeresére emelkedik az év többi részéhez képest, tehát hatalmas lehetőség rejlik ebben az időszakban. Mindemellett ebben az időszakban sok új vásárló is begyűjthető, bevonzható. Például korábbi években az új vásárlók általi vásárlások számában 2,9-szeres növekedés volt tapasztalható a Black Friday hétvégéje alatt, még az új vásárlások arányában 8%-os növekedés volt tapasztalható októberhez képest. És amit még meg kell jegyezni, hogy a vásárlók nem várnak novemberig, tehát ezért kell, hogy most elkezdjünk már ezen dolgozni. Sokkal korábban elkezdik a böngészést az áhított termékek vagy termékkategóriák körében. Ezen a grafikonon az látható, hogy az előző évek adatai alapján, a Criteo gyűjtése szerint az első érintkezési pont már szeptember során megtörtént a későbbi vásárlók részéről egy adott kereskedőnél, majd a látogatásuk a weboldalon a novemberi időszakban érett vásárlássá. Tehát még egyszer, már szeptemberben ott voltak és böngésztek, majd jó pár 6 hét elteltével lettek belőlük ténylegesen vásárlók. És a végére összefoglalóként elhoztam a 4 legfontosabb tanácsot, amit a Criteo kapcsán az elkövetkezendő időszakra javasolnék nektek. Az első az az, hogy kezdjétek el időben, hiszen a termékek iránti érdeklődés, ahogy már mondtam is az előzőekben, akár 6 héttel a vásárlás előtt elkezdődik. Ezért nagyon fontos, hogy minél hamarabb a bevonó, vizitfókuszú acquisition kampányok tervezése elinduljon, és aztán maguk a kampányok is elinduljanak. Már csak azért is, és ezzel áttérnék a 2. pontra, mert ilyenkor még kisebb a médiazaj, és kedvezőbbek a hirdetési költségek, tehát ugyanazt a mennyiségű felhasználót alacsonyabb összegen éritek el, vagy ugyanabból a büdzsében sokkal több új felhasználót tudtok a weboldalra terelni, akikből például majd akár 6 hét múlva értékes vásárlóitok lehetnek. Az utolsó negyedévben, ez is egy Criteo kutatásnak a száma, 48%-kal nőtt átlagosan azon vásárlók száma, akik több mint 5 kereskedőtől vásároltak. Tehát
kevésbé voltak lojálisak. Ezért a láthatóság, a bevonhatóság fenntartása a kiemelt időszak alatt az a végletekig elmenően fontos tényező. Ezért van itt a maradj látható felhívás. Itt is kiemelném azokat a kreatív típusokat, amiket megemlítettem, vagy amit láttatok a prezentációban. Ezek mind-mind azt tudják támogatni, hogy láthatóak, felismerhetőek legyenek. És az előzőekből az is következik, hogy érdemes egy megfelelő egyensúlyban tartott stratégia részeként az acquisition és a retention, retargeting kampányokat együttesen használni, így investálva a többszöri vásárlók szerzésébe. Az előző évek alatt láttuk, hogy a novemberi kiemelt időszak alatt beérkező új vásárlók 29%-a, vagyis egyharmada, közel egyharmada legalább egyszer újabb vásárlást bonyolított le ugyanannál a kereskedőnél. Most bizonyos szempontból könnyebb, és bizonyos szempontból nehezebb is lesz új vásárlókat behozni. Mi javaslunk, bemutattunk nektek egy olyan felületet, ami ebben segítségetekre lehet, és könnyebbé teheti számotokra ezt az időszakot, és természetesen mindez nem csak az előttünk álló időszakra vonatkozik. Mi hiszünk abban, hogy a folyamatos always on jellegű kampányok a legcélra vezetőbbek, éppen ezért igyekszünk nektek ebben is segíteni, amennyiben együttműködünk. És hogy miért is az Ads interaktív? Azáltal, hogy 2023. január óta idehaza mi vagyunk a Criteo hiteles, vagy hivatalos és hiteles egyébként reseller partnere, rajtunk keresztül érhető el a platform használata, és egy olyan szakmai tudással tudjuk közvetlenül támogatni ügyfeleinket, ami büszkén mondhatom igazából, hogy egészen egyedülálló itthon ennek a terméknek az ismeretében. Ügyfeleinknek folyamatos szupportot nyújtunk költéshatártól függetlenül, ez fontos megjegyeznem, és igyekszünk minden kérdésre 24 órán belül választ adni, vagy elindítani a válaszadás folyamatát, hogyha esetleg komplikáltabb vagy összetettebb esetekről lenne szó. A fiók és kampánybeállításokban, a platform megismerésében, oktatás formájában segítjük azokat, akik úgy döntenek, hogy elindítanák az első kampányaikat. Tehát megkaphatok minden szükséges információt, hogyha óckodtok esetleg attól, hogy egy új felületet ismerjetek meg, biztosítalak arról titeket, hogy egy könnyen használható felület, könnyű user interface-tel, de hogyha bármi probléma akadna, akkor tényleg mindig itt vagyunk, és tudunk benne segíteni. Webinárok és hírlevél formájában az újdonságokról, a best practice-ekről adunk hírt általában, és ezzel próbáljuk frissen tartani a meglévő ügyfelek tudását, és minden esetben, ha velünk dolgoztok a Criteo kapcsán, akkor egy dedikált kapcsolattartóhoz tudtok majd fordulni, és ő lesz az, aki tényleg minden kérdésetekre vagy választ ad, vagy pedig eljuttatja egy olyan emberhez, aki a lehető leggyorsabban tud erre választ adni. És nem mellesleg egy budapesti székhelyű csapat gondoskodik arról, hogy minden lehető leggördülékenyebben menjen, ha Criteóról van szó, egy magyar csapat. Amíg nem volt magyar reseller, addig csak a külföldi supporthoz lehetett fordulni, és mi úgy gondoljuk, meg úgy látjuk, hogy ez is hozzájárul ahhoz, hogy mi itt vagyunk, hogy gyorsabban és könnyebben oldódnak meg az olyan esetleges kérdések is, amiben esetleg az ügyfelek bizonytalanak voltak eddig. És az induláshoz szükséges lépések száma szerencsére egyébként nagyon kevés, és a folyamat egésze alatt egyébként itt vagyunk és támogatunk. Amennyiben szeretnétek, vagy szeretnél elindulni Criteóval, akkor felvesszük veled a kapcsolatot, és átbeszéljük, majd meghatározzuk a célokat, az irányokat, mik azok, amik számodra fontosak lesznek, és ez alapján elkészítünk egy javasolt indulási stratégiát, amelyet elfogadás után segítünk be is állítani és megvalósítani.
de előtte megnyitjuk a fiókot természetesen, hogy erre lehetőség legyen, illetve még egy technikai implementáció az, ami az indulás előtt hátra van, és ezután és a technikai implementáció és a setup után igazából már csak annyi van hátra, hogy megnyomjuk a zöld gombot, és indulhatnak a Criteo hirdetések. Még egyszer kihangsúlyozom, hogy a folyamat során is, és azután is, miután elindultak a hirdetések, igyekszünk mindig segíteni és tanácsokat adni, hogy hogyan tudjátok optimalizálni, még hatékonyabbá tenni a felületről indított hirdetéseiteket. És én ezennel a kis prezentációm végére is értem, remélem, hogy sikerült átadni azt, hogy mi a Criteo eszenciája, és hogy hogyan tud nektek segíteni itt az utolsó negyed évben azzal kapcsolatban, hogy kimaxolhassátok bevételeiteket. És ha vannak kérdések, akkor annak most van itt az ideje, úgyhogy meg is nézem, hogy érkeztek-e kérdések, amiket meg tudok válaszolni, illetve, hogyha még valakinek most jut eszébe kérdés, akkor jobb oldalt lent a tevékenységek menüpontnál a Q&A alatt fel tudja ezeket tenni. Van is egy kérdésünk, ami úgy szól, hogy lehet-e fiókot nyitni úgy is, hogy először nem indítunk kampányt, csak a fiókot állítjuk be, hogy gyűjjenek benne az adatok. Lehet egyébként, mi örülünk annak, hogyha elkezditek a kampányaitokat is, de alapvetően ez is lehet igen egy stratégia, hogy a fiók az megnyílik, elkezdenek benne gyűlni az adatok, de azt hozzá kell tennem, hogy ez még csak egy bizonyos adatgyűlés lesz, ami egy kicsi része az egész kampány hatékonyságnak. Nyilván a kampánynak a hatékonyságáról akkor beszélhetünk, ha van tényleges kampány. Szóval más az, amikor csak gyűlnek a webshopból az adatok, meg más az, amikor a hirdetések elkezdenek ténylegesen megjelenni, és a felhasználók interakcióba lépnek a hirdetésekkel, majd oda kerülnek a webshopba, és ott valamilyen interakciókat végeznek. Ez utóbbiban sokkal több adat, sokkal több tanulást tud végbe menni, de rövidre zárva a választ, igen, lehet fiókot nyitni úgy is, hogy először még nem indulnak el a kampányok. Érkezett egy olyan kérdés, hogy van-e valamilyen limit vagy javaslat induló büdzsé terén? Limit őszintén szólva nincs, viszont javaslat nagyon erősen van. Mi azt szoktuk mondani, hogy legalább egy 1000-1500 euró az a nagyon-nagyon minimum, amivel érdemes elindulni. Tényleg ettől lejjebb nem érdemes menni, mert nem tudna elég tanuláshoz jutni az elején a kampány. Sőt, mi azt szoktuk javasolni, hogy az elején érdemes egy kicsit többet investálni a kampányokba, már alapból akár always-on kampányokba gondolkodni, feltanítani, és aztán beállítani egy optimális költés és megtérülés szintre. Az elején főleg 0 kilométeres fiókoknál szükség van arra, hogy a rendszer tanulni tudjon, fel tudja térképezni azt, hogy milyen userek kattintanak, érkeznek, és aztán milyen interakciókat hajtanak végre a webshopba. Ha már feltanult, még egyszer mondom, egy optimális szintre belőhetőek, módosíthatóak bármikor ezek a büdzsék. Érkezett még pár kérdésünk, úgyhogy folytatom is. A következő az úgy szól, hogy pontosan milyen célközönségek érhetőek el. Igen, ez nem volt ám most olyan nagyon hangsúlyos a webinár során. Két csoportra tudom bontani a Criteóban elérhető célközönségeket. Az egyik azok a Criteo adatbázis által biztosított célközönségek. Ezek a prospecting, a behavioral és az in-market célközönségeket foglalják magukba. Ezek a Criteo által gyűjtött felhasználói
viselkedési mintákon alapuló célközönségek, ehhez nem kell a saját gyűjtött adatunk, ezt a Criteo rendelkezésünkre bocsátja és felhasználhatjuk. A másik típusa a célközönségeknek azok a saját magunk által gyűjtött first party adatok, mert hogy amikor beépítésre kerülnek a Criteo tagek a webshopba, akkor elkezdenek gyűlni ezek az adatok, és ezek akár szegmentálhatóak is. Tehát tudjuk használni őket úgy az egész évben, ahogy vannak, az összes weboldal látogató, de akár tényleg különböző események, bizonyos termékkategóriák látogatói alapján is tudunk szegmentálni, úgyhogy ezek nagyon-nagyon sokféleképpen felbonthatóak, és innen a first party adatokból nem felejteném ki a kontaktlistát sem, mert ez is használható és feltölthető. Ezt lehet használni úgy, ahogy van, akár retargeting kampányokhoz is, vagy akár magát a kontaktlistát is szegmentálni különböző ismérvek szerint, de akár ez felhasználható lookalike audience létrehozásához is, ami pedig már egy acquisition kampányhoz tud nagyon hasznos matéria lenni. Jó. Milyen ROAS érhető el átlagosan? Kedvenc kérdésem, nagyon változó, nyilván nem tudok általánosítani benne. Nem ritka a 7-8-9-10-es ROAS, amit látunk, talán itt vonnék egy átlagot, de tényleg ezt nagyon óvatosan és félve mondom, mert ahány webshop, ahány ügyfél, mindenkinek más számít jónak. Inkább lehet onnan közelíteni meg erre a választ, hogy az első 1-2 hónapban inkább a tanulási időszakának mondanám, viszont onnantól kezdve, hogy jól feltanult a rendszer, szerintem nagyon jó eredményeket és jó megtérüléseket szoktunk látni, akár még kisebb webshopoknál is, ahol mondjuk nincs akkora volumen, ott sem ritka az 5-6-7 körüli ROAS-ok, de mondom, ez nagyon relatív, attól függ, hogy ki milyen termékeket értékesít, milyen átlag kosárértékkel rendelkezik. Én azt javaslom, hogy majd lépjünk kapcsolatba, akár e-mailen, telefonon keresztül, és hogyha egy picit a kérdező egy picit többet megoszt a saját webshopjáról, akkor mi is tudunk egy pontosabb becslést adni. Ezt szoktuk javasolni általában erre a kérdésre válaszként. Jó. Fióknyitás valamilyen szerződéshez kötött-e? Igen. Egy szerződés aláírásra kerül. Úgy van, hogy minden külön doménen működő webshophoz egy külön fiókot kell nyitni, és ilyenkor egy nagyon rövid fióknyitási szerződés kerül aláírásra. Igazából ebben túl sok extra kötelezettséginformáció nem szerepel, egy kezdőbüdzsé van megadva, de ettől el lehet térni a későbbiekben. Tényleg csak az adott fióknak a megnyitása szempontjából szükséges adminisztrációt biztosítja az első körben. Még szép számával érkeztek kérdések. A következő kérdés úgy szól, hogy egy fiókból hirdethető több domén, vagy ezek külön fiókok kell, hogy legyenek. Igen, ez egy nagyon jó kérdés, viszont a válasz az, hogy nem. Egy fiókból több domén nem hirdethető, vagy csak nagyon különleges esetekben, de alapvetően minden külön webshopra külön fiókot kell nyitni, ez a szabály. Lehet nem figyeltem eléggé, csak Open Internetre dolgozik a rendszer, Meta és Google felületre nem. Így szól a következő kérdésünk. Szintén nagyon-nagyon jó kérdés. Nagyon sokáig tudnék még mesélni, hogy mi mindent lehet a Criteo-ba csinálni, és alapvetően Open Internetre dolgozik a rendszer, de különböző engedélyezéseknek hála a Meta hirdetési felületeit is ki lehet használni most már a retargeting kampányoknál,
a dinamikus termékkampányoknál, aminek az az előnye, hogy már a Criteo-ban gyűjtött adatokat tudja felhasználni a rendszer, és az alapján tud a Metán, tehát Facebookon és Instagramon megjeleníteni dinamikus hirdetéseket. Úgyhogy most már erre is lehetőség van, hogyha valaki ezt szeretné igénybe venni, azt csak az Open Internet résszel együtt lehet, tehát ezt nem lehet külön bontani, hanem ez így egybe tartozik, és előtte be fogunk kérni pár információt, a Facebook oldalnak a linkjét, az azonosítóját, egy-két szöveget, és amint a jóváhagyás megvan rá, és elkészíti a Criteo központ az odavaló speciális kreatívokat, akkor ez is tud menni és működni. Jó. A következő kérdés úgy szól, hogy ügynökségekkel hogyan működünk mi együtt. Ügynökségekkel ugyanúgy, mint bármilyen másik direkt ügyféllel is, rájuk is ugyanúgy vonatkozik, hogy minden ügyfélnek új fiókot kell nyitnia. Az ügynökségeknek lehetősége van a Criteo Partner programhoz csatlakozni, szóval amennyiben érdekeltek vagytok ebben, keressetek minket bizalommal, és mi megosztunk minden szükséges információt ehhez, és hogy milyen előnyökkel jár a partnerprogram azon túl, hogy kaptak egy nagyon szép badge-et, hogy Criteo partnerek vagytok. Illetve lehetőség van self-service és managed service fiók managementre is. Egyébként ez nem csak az ügynökségek, bárki számára rendelkezésre áll. Ezeket a kérdéseket mind-mind már a szerződés folyamán beszéljük át. Igen. És még egy dolog, amit elfelejtettem, ügynökségeknek is, de ez direkt partnerekre is ugyanúgy vonatkozik, hogy igény esetén az oktatásokat is megtartjuk, a platformismertetőt, a best practice-ek átadását, tehát minden szükséges tudást is transferálunk akkor, hogyha először vágnátok bele a Criteo-nak a használatába. Jó, és úgy látom, hogy elérkeztünk az utolsó kérdéshez, ami úgy szól, hogy van-e arra lehetőség, hogy tisztetapoljátok a kampányt teljesen kreatív, technika, beállítások, és az indulások után készen átvesszük. Nincs tapasztalatunk a platformmal, de idővel jobban preferálnánk, ha mi vinnénk. Igen, és köszönjük a választ. Igen, szóval tök jó, pont kitértem az előző válaszban erre, hogy van erre lehetőség, igen, hogy mi menedzseljük, és arra is van lehetőség, hogy ezt a idővel átvegyétek ti. Egyébként tényleg azt tudom elmondani, hogy nem kell félni a felülettől, nagyon könnyen kezelhető, és szerintem könnyen megtanulható, de abszolút rendelkezésre áll az a szolgáltatás is, hogy veletek egyeztetve kijelöljük a célokat, a stratégiát, és mi állítunk be mindent. Egyedül a technikai implementációnak egy részében kérünk segítséget, a feedet kell biztosítanatok, illetve a tageknek a beépítését, de ebben is tudunk titeket szapportálni. A tagek beépítése az van pár támogatott webshop plugin, amivel működik, Shopify például, vagy pedig Tag Manager template-en keresztül is meg lehet ezt oldani. Ilyenkor is nagyon minimális módosítás szükséges, de mondom, ebbe is mind tudunk segíteni és szapportálni titeket. Jó, úgy látom, hogy elfogytak a kérdések. Én is köszönöm nagyon, hogy itt voltatok, és hogy végighallgattatok. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor a kontakt személyeitekhez tudtok fordulni. És még beérkezett egy kérdés, nem marad megválaszolatlanul. Ezt is mindjárt megválaszolom. Igen. Szóval az utolsó kérdés így szól, és aztán most már lezárom a kérdéssort akkor, hogy Shoprenter közvetlen integráció elérhető-e már? Nagyon jó kérdés. Közvetlen integráció nem elérhető, bár egyeztetésben vagyunk a Shoprenterrel, hogy lehetne egy ilyen dolog, de még nem. Viszont a Tag Manager, az említett Tag Manager Criteo template az elérhető, és annak telepítésével mi tudunk segíteni, hogy mi az a pár
darab dolog, amit módosítani kell a Tag Manager beállításokban. Tényleg nagyon pár dolog, és egyáltalán nem komplikált, és mi is meg tudjuk csinálni, hogyha esetleg nektek ez nehézséget okoz, mert már van elég sok tapasztalatunk így a ShopRenter Criteo integrációkkal kapcsolatban, úgyhogy ha ez akadályozna valakit, akkor semmi pánik, ezt is meg tudjuk oldani. Forduljatok nyugodtan hozzánk bármilyen kérdéssel, további kérdéssel. Én nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy végighallgattatok, és további szép napot mindenkinek. Sziasztok!